Rambo, énekelsz valamit? Majd később, de bocsáss meg. Kiszáradtál. Ó, bocsáss meg, igen. Kiszáradtál egy picit, látom. Oké. Pofád lapos, mert szétvágom. Na mutasd meg, hogy kell inni. Oly! Ó, nem kell tudás. Szakszerűen, ahogy szoktad. Mutasd már meg, Rambo, hogy szoktad? Gyere ki, nem pillanjan! Két kézzel! Azaz. Jaj! Jaj. Rambo. Oda né. Azt a... Júj. Ének győzője! Énekelj, Rambo. Na, vi kérni szálljon! Amik jön szálljon! Vill mig glada sidorna, vill mig glada